Ez egy dinó. Ez egy tív. Ide hozod a tojás másik felét? Mindjárt ordítani fog érte. Hú, de ezzel úgy kikenni magát, de minden. Ez a cuki. Na, én meg jövök mindjárt. Ajaj. Jöttem vérnyomást állítani. Sziasztok! Nekifogtunk a második résznek a forgatásának, és előszóba szeretném megköszönni mindenkinek azt a rengeteg pozitív visszajelzést, illetve azt a rengeteg telefont, amivel mindenki a munkánkat, illetve a munkásságunkat pozitívan értékelte. Van egy kis segítségem is, mivel a bölcsiben nyári szünet van, úgyhogy a kisfiam az itt van velem. Most mész Csaba fele. Oké, akkor most állj be újra a sorba. Apának volt lerekesztve. Gyorsan fordulj meg. Jó van, fafa. Na most pirosat kapjuk. De arra fele kell mennem? Arra, igen. Jó. Igen, neked a csomagolókat. Neked, aha. Üljél csak a nyugodtan, nem gáz. Megindult a sor. Itt egy csavar nálam. Menjek el jobbra, vagy Ne, még ne. Azon, aha. Menj oda le. mindjárt lemegyek itt. Egy G-osztálya, az meg. Sikerült egy új telephelyet vásárolnunk, szeretnénk, hogy bővüljön a cég. Rengeteg új teendőnk van, rengeteg új profilunk lesz, de mindenről tudni fogtok. Halló? Oké, rendben. Oké, megyek. Hello. Jöttem vérnyomást állítani. Na, mi a helyzet? Ja. Ez az autónk egy egyedi rendelésre hozott E36 328i. Facebook oldalunkon már láthattátok az autót. Az ügyfelünknek egy teljesen egyedi elképzelése volt az autóról. Kaptunk egy 2 A4-es oldalas e-mailt, hogy ő milyen E36-ot szeretne. És bármennyire is hihetetlen sikerült megvalósítanunk az álmát, ráadásul elég jó áron. Az autó egy 28i, 97-es gyári individuál, rengeteg extrával, első kézből, az autónak megvan az újkori számlája márkában. Egy minimális karosszéria munka volt elvégezve, egy-két apróbb fényezési dolog, meg az alja az teljesen gatyába lett rázva, forgalomba lesz helyezve, az összes átalakítás van rajta, egy kipufogórendszer, futómű felnőtt, természetesen minden be lesz jegyezve, és reméljük, hogy hosszú évekig rengeteg boldogságot fog okozni az új tulajdonosának. A következő állomásunk egy E46 M3, Amerikából érkezett, eleje volt sérülve, ügyfélautónk ő is, szinte teljesen komplett felújítást kapott, motorja az kovácsolt dugattyú, kovácsolt hajtókar, a legutolsó csavarig új főtengely, minden újat kapott, futómű, fék, kültere, a belső része is nem soká belekerül. Mondhatni egyébként már őróla is, hogy a tengeren túlon már lemondtak, de mi visszahoztuk igazi pompájába, vagy mondhatni az autó közelít az újszerű állapotához. Ő is szintén egy USA M3 Cabrio, őnek is eleje volt sérülve,
ő most készül szétszedésre, ő még a kezdeti stádiumban van. Egy elég különleges autót fogunk bele csinálni, annyira nem akarom még lelőni a poént, de majd meglátjátok, hogy mivel a terv, ő is már egy ügyfelünknek készül. Most jött ki belőle a motorváltó, lesz egy színváltozás, kopra szét lesz az egész motortér kibelezve, köteg visszafűzve, ajtók kibelezve, ugye tetőlevéve, hogy mindenhol ki lehessen fújni az új színnel. Aztán a motor, megcsapágyas, stb. Lesz mit csinálni. Az előző részben benne volt, hogy egy barátunknak a hobbi versenyautóját alakítjuk át, már nem annyira hobbi lett az autó, elég jó célegyenesben vagyunk vele. Kávéfutómű, M-Performance fék, M3 motor, béresféle szekisváltó, most jöttek meg az olajhűtők hozzá, kartervédő, kibufogórendszer, alkatrészei, stb. Elég jó célegyenesben van az autó, jövő héten programozunk, de majd úgyis értesültök a végfejletről. Mint az előző adásokból kiderült akkor, hogy én felelek a egyedi építésekért, a versenyautókért. Most jelen pillanatban Bentley Antikának a versenyautóját csináljuk. Megjött az új olajhűtő, azt kell fölfaragni rá éppen. Aztán folyamatában megy az egész dolog, jövő héten programozás. Aztán elméletileg Kulin Feri csinálja. Ennyi. Jó, hogy az beszéljük már meg Zolival, hogy az még körülbelül mekkora igen. De egyébként a M3 belsőben az ajtókárpitban olyan harmankardon hangszóró van, pont akkora. Igen. Aha. Arra, hogy nézd már rá. Nem tudom, szerintem intézd el Attit, aztán én, hogyha itt a ratyirambókkal végzek, aztán meg akkor aztán meg kiugrok magoljon. Szia Zoli! Az előző részben láthattátok, hogy a L9-ünk azért mennyire darabokban volt, most már azért kezd autóformája lenni. Lassan a végére érünk a karosszéria munkának. Nem volt egy egyszerű feladat, de hála jó Istennek a célegyenesben vagyunk. Amint látjátok, lassan úgy, hogy Kati is mondta, lassan elkészül az L9-ünk. Hát ő benne több száz óra munka van. Voltak benne káromkodós perceim is, meg voltak benne örömebb perceim is. Most már a vége fele sajnos látványosság az nem nagyon látszik rajta. Ilyen kisebb dolgok vannak, vonalat beállítani, ajtókat beállítani, sárvédőt, motorháztetőt, ez mind a végén lesz látványos. Most nem látványos történet, mert nagyon sok időt vesz igénybe, és napról napra csak azt lehet látni, hogy ugyanott tartok, ahol voltam, de nagyon nem halad. De végül is, amint az előző adásban láttátok, ahhoz képest ez az autó most már szinte kész. A mostani videónk során elég sok szó esett az amerikai M3-akról, illetve az amerikai autókról. Mint ahogy látjátok már, ez egy kész termékünk. Bemutattunk itt a mai videó során több amerikai M3-at, aminek a különböző fázisai folyamatban vannak. Itt ez egy elkészült autó, úgy gondolom, hogy ez ilyen 99%-ban készen van. Saját autónk egyébként, de
Most az autó meg lett hirdetve, úgy gondoljuk, hogy lehet, hogy valakinek egy óriási örömet fog okozni. A saját gyűjteményünkbe készült az autó, de meglátjuk, reméljük, hogy az országba fog maradni, de körülbelül ebben az évben nem is tudom, körülbelül egy 5-6 darabot mentettünk meg. Láttátok nagyjából, hogy honnan indulunk, mi a végtermék. Nagyon sokan több videóban, meg több ilyen Facebookos csoportban is már láttam, hogy az amerikai M3-ak, hogy mindenki úgy egy picit elítéli őket. Amit én nem igazán értek, hogy egy olyan autók, amik amúgy is nagyon hajlamosak a rohadásra, és általában ezeknek az amerikai M3-aknak természetesen, hogyha olyan helyről érkeznek, azt, hogy soha életükben nem láttak hót, illetve sót, szerintem óriási előnye, és tényleg ezek az autók, amiket itt mi megvettünk, olyanok, hogy egy mikromilliméternyi rozsdát sem látott soha. Úgy néz ki a hátsó lengőkarja, a hátsó bölcsője, mint hogyha a valizból most jött volna ki az autó. Ez óriási előnye egy 20 éves autónak. Mi nagyon imádjuk az amerikai M3-akat, egy nagyon picit gyengébbek, de kap egy európai szoftvert, és ugyanolyan, sőt, szerintünk még a karosszériának a minimális korrózió, vagy a nulla korrózió szerintem az megfizethetetlen egy ilyen autónál. Meg általában az amerikai autóknak ez sem titok, meg mindenki látja az egész világon, hogy voltak sérülve. Én úgy gondolom, hogy 2 fajta M3 létezik a világon, és ez nem E46-ra gondolunk, hanem összességében, amelyik volt sérülve, meg amelyik lesz sérülve, hogy mi több ügyfelünknek is F80 M3-at, sőt saját magamnak is hosszú hónapokig kerestünk autót ügyfeleknek is, és 1-2 éves M3-akból sem nagyon találtunk sérülésmenteset, nemhogy 20 éves autókból. Ezek általában azért sérült autók, próbálunk olyanokat összeválogatni. Ennek az autónak például nagyon-nagyon jó sérülése volt, itt volt a bal oldala sérülve, küszöb, belső dobbetét, itt az A-oszlopalja, nem kellett levagdosni a nyúlványokat, nem kellett semmi olyan dolgot, de voltak olyan autóink is, ahol komolyabb karosszériás beavatkozás kellett, de azok is úgy gondolom, hogy egy remek gyári állapotra lehetett az autókat visszahozni. Nálunk egyébként egy ilyen M3 elkészülte, úgy néz ki, belső komplett felújítás, MMM Interior, akinek köszönhetjük ezeket a gyönyörű gyárias belsőket, kormányokat, stb. Ő végzik a bőrfestéseinket, stb. Imádunk velük dolgozni, mert nagyon-nagyon hasonlóan, ugyanolyan mentalitásúak, mint mi, próbálnak pontosak, precízek lenni, és nagyon minőségi munkát végeznek. Ezen kívül az autónak a komplett alja fel van újítva, kuplunktól kezdve, féltengelyek, fék, futómű, motorgatyába rázva, külsején látjátok, igazából egy karc nincs, próbálunk tényleg egy teljesen új autót varázsolni belőle. Zoli, akkor jövő héten bemegy az M6, 635 CSI, meg a 36-unk szerintem. Mint ahogy láthatjátok, sok különleges autóval fogtok még a műsorainkban találkozni. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok, találkozunk a következő adásban. Jó lennének egyébként ilyen izék is a régére, ez nagyon retro, de ezt én mindig úgy imádom, tudod, a végén ilyen bakik. A következő adásban is nagyon... A következő adásban is sok érdekes tartalommal fogunk titeket... De mit mondjak még? Azt, hogy soha életükben nem láttak hót, illetve sót. Igazából ő is egy... Rögök azon, hogy Balázs hallom, hogy kuncog a háttérbe. Lassíts, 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 lassíts. Itt vagy, ez az. Jól tett ez a 2-3 pálinka egyébként. Kajszia, aromából.
Na. Jössz, Mucim? Üljünk be.